miniszterként és a körzet országgyűlési képviselőjeként is örömmel mondhatom, hogy jelentős tehertől szabadul meg az Óbudai Egyetem. Évi 500 milliárd forintos bérleti szerződések lezárásához nyújtott segítséget a kormány. Az előnytelen úgynevezett PPP szerződéseket még 2005-ben a baloldali kormányzás alatt kötötték. Ezek értelmében az egyetem évi 500 millió forint bérleti díjat fizetett egy magáncégnek a diák otthon és az egyik oktatási épület használatáért. Ez az összeg elvitte az egyetem éves költségvetésének egy tizedét. Az egyetemi modellváltással lehetőség nyílt arra, hogy ezt a rendkívül hátrányos helyzetet lezárjuk. A diák otthon és a Tavaszmező utcai kampusz az Óbudai Egyetem tulajdonába kerül, az egyetem jelentős megtakarításhoz jut, egyúttal megszabadul a még hátralevő futamidő kamatkockázatától is.